Vörös Sándor egészen fiatal kamaszkoromtól kezdve ott volt, mint megkerülhetetlen előkép, és tulajdonképpen meg kellett vele küzdeni, mint egy imágóval, mert egy ideig nagyon jó kis vörös parafrázisokat, vagy vörös utánérzéseket sikerült csinálni. És aztán szakdolgozatomat is vörösből írtam, sőt, bizonyos értem a doktori disszertációm is ugye vörös anyagon, bár ez egész más dolog, edződik. Mindig ott volt a sokszólamúsága, a zenekarlíra, a Pilinszky féle szóló zene mellett, vagy azt kiegészítve, ez a orfeuszi hang, amit keresgél, illetve hát az a proteuszi sokszínűség, hogy minden hangszerem bármilyen gazdagságban tud beszélni. Rengeteg interjút csináltak vele a 60-as években, meg 70-es években, és azokra a buta kérdésekre, amiket persze normális kérdések, melyiket tartja a legnagyobb versének a 15.270-ből. És akkor nem azt mondta, hogy hát vannak szép verseim, hanem azt mondta, hogy az átváltozások szonettek közül a 38-as a belső végtelent. És akkor az elkezdett izgatni, hogy ha a vörösnek ez a legnagyobb, akkor ez most egy poén, ez tényleg így van, mi izgatja ebben az anyagban. Tandori megfogalmazás, akire szintén hatott Vörös nagyon, hogy amikor a versnek nem a tartalma, nem a életsúlyai számítanak, nem egy nagy sorsnak a hirtelen megvilágosodása számít, hanem az eldaralási hője. És ez persze egy metafora, hogy mit jelent, és ma egyre kevesebbet jelent. Tehát majdnem biztos vagyok benne, ha kitennénk ezt a verset a versblogokra, nem kapna annyi lájkot. Nehéz, absztrakt, elvont, tulajdonképpen azt a zenei belső fejlődést modellálja, amikor a vers megpróbál zene lenni, megpróbálja elfelejteni, hogy szemantikai nehézkedése van. Ugye azt mondja a Nemestre Ágnes, hogy a vers mindig alul marad a zenével szemben, mert hát sajnos ezek a szemantikai ballasztok, a jelentés, az lehúzza a vers röpülését. De most itt röpül Vörös. Ez egy orfeuszi líra, tehát itt erre az alvilágnak megáll az Ixion kerekkel is. Miközben, mondom, az orfeuszi mitológiai utalás, ez elsősorban egy keleti, majdnem, hogy azt mondtam, egy buddhista tantétel is lehet, vagy egy zen-koan bölcseleti terep, majdnem, mint egy haiku szonett méretben, ugye amikor az ego vesztésnek, az én vesztésnek és az irányvesztésnek a 14 sorát olvasod. Kavarognak a fosztóképzők, figuraetimologikák, furcsa, elvont, spirálisan fejlődő, nagy körmondat, nem is értjük, hogy mi van. Ugye, mert a harmadik sortól van egy 12 soros hatalmas körmondat. A nagy buddhista ráébredés, az ego vesztésnek a nagy ráébredése, amikor az otthon és otthontalanság dihotómiája megszűnik, az sincs többé, aki fázott. De mégis belakja, tehát valahol ezt a rettenetesen, ez egy hideg tér, ez a Mallarméi tér, ezt a rettenetesen hideg teret, ahogy az európai lélek küzd az ego elvesztésének a dilemmájával. Ebben mégiscsak egy nagy buddhista próbálkozás van, hogy az egót elveszítve is otthon lehet lenni a térben. Ez a játszó tér, amit itt átszel a szonetnek a zenei anyaga, az ebben a zenei feloldódásban egyszer csak otthon talál abban, hogy elveszíti önmagát. Nos, hogy találtam erre a szövegre? Ugye van ez a véletlen egybeesés, hogy apám, a Géher István irodalomtörténész, költő, 60-as években, mint ifjú titán szerkesztette a Dylan Thomas kötetet, és Vörös Sándor fordított neki. És összebarátkoztak, iszogattak, beszélgettek, és valamikor, hát nem tudom, hogy ez most a megkoronázása volt a kapcsolatnak, vagy nem, mindesetre 2 versfogalmazó füzetét apámnak ajándékozott Vörös. Atya úristen, a belső végtelen alakváltozatai, illetve fejlődés változatai vannak a versmaggal együtt. Tehát ugye van egy indító 2 sor, a Vörösnél ez van, hogy kitárul arcod utcahossza, ugye? De előtte, hogy is van, az égen madárhiány, a nincs világot sokszorozva, kitárul arcod utcahossza, így írta először. Tehát határozó igenévvel. Második, harmadik sor. És aztán utána, hát ebből nem lett semmi, mert így öblögetett rá szép Mallarméi elvont frázisokat, de nem húzott a vers. És akkor rá kellett jönnie, hogy ami a versindító 2 sor egyetlen szemantikai, meg szintaktikai térben, azt szét kell bontani, pontot kell tenni, és akkor megindul a vers, hogy az égen madárhiány, eped a nincs világos sokszorozza. Pont.